Ismét jelentős mamutlelet került elő Szibériában, a Juba nevet kapta, körülbelül 2-3 hónapos lehetett, amikor elpusztult, és 39 000 évvel ezelőtt élhetett. A lelet minden idők legjobb mamutlelete, amit idáig találtak. Ez annak köszönhető, hogy a kis mamuton egybe maradt a bőr, ezért a belső részei is nagyon pontosan megtalálhatóak, sőt, az anyateje is még kimutatható a kis mamut belsejében. Juba nagy valószínűséggel egy mocsaras területet évedhetett, és így süllyedhetett el, ezért tudott ilyen jó állapotban megmaradni. A tudósok azt gondolják, hogy ennek a kis mamutnak köszönhetően nagyon gyorsan felépíthető majd a mamutoknak a mindenféle DNS rajza, amit még eddig nem tudtak a különböző csontokból, illetve szőrmaradványokból megállapítani. Így aztán jelentős, minden eddiginél fontosabb leletnek tartják számon Jubát. Sajnos Juba Magyarországon még nem látható, de ha szeretnél mamutleleteket megnézni és simogatni, akkor gyere el a Geodába, nálunk ezt megteheted.